hogy aztán ebből 5-1 lesz, vagy 3-2 lesz, majd kiderül, minden esetben most Ilyes megfogja a beállost, a szélső pedig beugrik, ez 7 méteres jogos, valóban Angyelkovics ütközött vele, a kör fölött Angyelkovics azt mondja, hogy lehet, nem vitatkozik ezen keresztetve, és jöhet a büntető, és egy új fiatal ember, a 14-es Csatlós Dávid érkezik a büntetőhöz, ő még romlatlan, őt nem is ismerheti, Szente Gábor, tehát ő új arc, ifiben játszott, hát ott nem volt túlságosan sok sikerélménye, nem tudjuk, hiszen 49-22-re veszített az ifi. Na nézzük akkor. És szépen elcunderozi Szente mellett. Hát igen, a romlatlan fiatalság nem nyomatja semmi, a vállán nincs teher, és ennek megfelelően ügyesen el is cunderezte a labdát Szente Gábor mellett, aki kicsit vakarja és a szakállát, taposok ezt nem kell szeretni. Úgyhogy valószínűleg majd Gyurkovics-sal cserél. Most egyre jobb szépen, nem lát is végig. Kostyak valamit belép, az 7 méteres, nem lehet kérdés. Így tehát megnézzük, hogy Nenad Puljezevics milyen hatékonysággal védi a heteseket, Szente Gábor elég szépen 60%-osan védte a büntetőket. És jön a fiatalember, aki nagyon vagányul dobta a büntetőt, és be is dobta természetesen. Nézzük, hogy Nenad Puljezevics szemben mire lesz képes. Hát Puki ugye látta, hogy Cundert dobott Csatlós, széttárja a lábát. Aztán neki is elmutatta kicsi a Cundert. Igen, ez a helyzet, amikor nincs tét, egy játékoson megpróbálhatja, nem is bántják, azért ha esetleg nem sikerül. Szépen ügyesen bedobta 23-13. Polovin. Novrek bemegy, és ez 7 méteres, nem lehet más. Rátta Gyurkovics ütközött. Mutatja Péri Sándor, hogy az az ütközés pedig hatosan belül történt. Jöhet a büntető, és megint jön a kis Csatlós, aki eddig mindkét kapusokat lecunderezte. Nézzük, hogy ezt megint megpróbálja-e, illetve megpróbálja sikerülni neki. Csatlós Dávid tehát. És Nenad Puljezevics azt mondja, hogy kisfiú, hoppá, és a kipattanott viszont belődik. Hetest megfogja Puljezevics, más nem tett belőle elé, és ha már ott volt Csatlós, akkor lőtt egy gólt. Csatlósnak ez a harmadik találata, ezzel a második legeredményesebb helyi játékos. A bejátszás így egy kicsit nehezkes, de építős megítélik, és törlést kér Péri Sándor, és azt mondja, hogy uraim, ez a fault megértek hetes. Na nézzük akkor a fiatalt, hogy most mit csinál. Egy külön összecsapás ez a kapusok és Csatlós között. Most Puljezevics ugye beállt a gólvonalra, és ezáltal a hetes ugye megfogta a kipattanó ponton, megérkezett a fiatal játékos kezébe, és gólt szerzett belőle. Most Puljezevics megint benn marad a vonalon, nagy terpet lemutat, és elvegye a lábakat, ügyes ez a srác. Ügyes ez a srác. Nenad Puljezevics mindent megpróbált. Szegedi szurkolók egy kicsit játszanak Puljezevics-el, aki mosolyog rajta. 33-17, tehát jó hangulat van a csarnokban, és a Szegediek csinálják a hangulatot, Puki pedig benne